Én mindenhová tömegközlekedéssel megyek. Ha vidéken van felolvasásom, akkor vonatra vagy buszra szállok, időnként telekocsival utazom. Ilyenkor érdekes történeteket hallok, különös emberekkel találkozom. Ezek a történetek aztán mind helyet kapnak az írásaimban. Tóth Krisztina vagyok, író. 35 könyvem jelent meg, 34 éve publikálok, van 2 gyerekem, és nincs jogosítványom. A manipulációról, a készen kapott érzelmekről és az irodalom megtisztító erejéről szeretnék valamit mondani. Egy alkalommal vidéken olvastam fel, és nagyon későn végeztem. Felhívtam a megadott számot, mert a parkolóban nem láttam személyautót. Egyszer csak azt láttam, hogy egy kamion villog rám. Kicsit meglepődtem, de csak magamat hibáztathattam, hogy nem néztem meg előre, hogy mivel utazunk. Beszálltam a kamionba, és elindultunk a sötét úton Budapest felé. Hogy egy kicsit oldjam a feszültséget, szóba elegyedtem a sofőrrel. Kérdeztem, hogy mióta foglalkozik szállítmányozással. Azt felelte, hogy korábban kegyeleti vállalkozó volt, de sajnos devizahitelre vásárolt 10 halott szállító mercit, amitől csődbe ment a vállalkozása. És ön? Kérdezett vissza. Én könyveket írok, feleltem. És az írónő ebből is él? Kérdezett vissza. Itt álljunk meg egy pillanatra. Megütötte a fülemet ez az írónő szó. Töprengtem, hogy érdemes-e itt megakadnom és magyarázkodnom. Gondolják meg, ott ülök egy kamionban, hullafáradtan, egy kegyeleti vállalkozóval. Érdemes-e elmagyaráznom, hogy miért zavar engem annyira, ha azt mondják, hogy írónő. Tudja, mondtam, Magyarországon ennek a szónak van valami sajátos aurája. Ha egy férfi ír, az egy foglalkozás. Ha egy nő ír, az hobbi vagy deviancia. Hogy illusztráljam ezt, felidéztem neki néhány párbeszédet olyan kérdésekkel, amelyeket férfi kollégáknak szoktak feltenni, de megfordítottam a szereplőket, illetve nő kollégáknak. Mondja csak, uram, amíg ön itt felolvas, ki vigyáz a gyerekekre otthon? Vagy, ne haragudjon, uram, ez mégiscsak egy speciális helyzet, ön végtére is egy férfi. Szokott erre reflektálni a műveiben? Megjelenik ez valahogy az írásaiban? Ez a sajátos tény. Ugye, hogy milyen furcsán hangzik? Sofőröm is nevetett, és mondta, hogy igen, valóban ez elég furcsa. Utána felcsillant a szeme, és hozzátette, hogy tulajdonképpen akkor mi rokon szakmát űzünk, mert képzeljem csak el, hogy az OK-jé kegyeleti tankönyvben ő írta a sírásás fejezetet. Ez is egy szakma, ennek is megvannak a fogásai. Itt kicsit elidőztünk a fogásoknál. Elmondta nekem, hogy a koporsó például akkor megy le szépen a gödörbe, ha lassan ereszkedik, és a textil egy kicsit finoman felluftol a széleken. A legnehezebb, folytatta, a hozzátartozóra való rátemetés. Ott minden kiderül. Ott elválik, hogy valaki tudja-e a szakmát. Lefordítottam magamnak, ez olyan lehet, mint a versnél a szonett. És hozzátette utána, hogy a kegyeleti vállalkozónak egy kicsit pszichológusnak is kell lennie, mert amikor valaki gyász, veszteség ér, akkor úgy érzi, hogy egyedül maradt a világban, hogy ez csak vele történt meg, magányos, és hogy ezt a fájdalmat rajta kívül senki nem élheti át. Itt ezen a ponton úgy éreztem, hogy valahogy az irodalomnak is ez a feladata, hogy megértesse velünk, hogy a világban nem vagyunk egyedül a saját történeteinkkel, hogy mindaz, ami velünk megesik, az a közös emberi történetek része, és hogy a könyvekben választ találhatunk a veszteségeinkre és a traumáinkra. Megkérdezte tőlem a sofőr, hogy én mikor kezdtem el írni.
Azt feleltem, hogy abban az életszakaszban, amikor nagyjából mindenki, tehát kamaszkorban. Alig ismerek olyan embert, aki 10 éves korában nem próbálkozik versekkel vagy prózával. Ebben az életszakaszban ért engem a 2 legmeghatározóbb életre szóló olvasmányélmény. 14 éves voltam, sovány, pattanásos, magányos kamasz, aki harcban áll az egész világgal, amikor azzal jött be a magyar tanárnőnk első osztályban, hogy olvassuk el az Antigónét. Mindenki húzta a száját, hogy mi közünk ehhez, miért kell ez tanárnő? Én viszont, aki akkoriban lázadtam a tanáraim, a szüleim ellen, hirtelen nagyon mélyen azonosultam a főhőssel. Úgy járkáltam napokig az iskola folyósón, hogy én vagyok Antigóné, aki képes szembeszállni a zsarnokkal. Osztálytársaimra, a sok jó tanulóra úgy tekintettem, mint meg annyi iszménére, a megalkúvók. Egész lényemet átjárta ez a tapasztalat, és azt éltem meg, hogy magamra ismerek egy irodalmi műben, hogy megváltoztatja az egész életemet. A következő meghatározó élmény Thomas Mann Tonio Kröger című műve volt. Ez második osztály elején történt. Elolvastam a könyvet, nem tudom, hogy emlékeznek-e a főszereplőkre. A könyvben ott van Hans Hansen, a szőke, kék szemű, gyakorlatias, sportos fiú, aki tökéletesen eligazodik a világban. Aki mindent ért, akinek nincsenek szorongásai, erős, vidám, gondtalan. Ott van vele szemben Tonio Kröger, az álmodozó művész, aki szorong, bukdácsol, nehezen tájékozódik a világban. Hans Hansen kimegy a tengerpartra és sportol. Tonio Kröger kimegy a tengerpartra, lefekszik a földre és hallgatja a hullámok moraját. Semmi úgymond hasznosat nem csinál a világban. Ő a művész. Elolvastam ezt a könyvet, és megint azt éreztem, hogy nem vagyok többé egyedül, nem vagyok többé magányos. Hogy ez a 2 mű kifordított magamból. És amikor újra visszatértem magamba, akkor más ember lettem. Megváltoztam általuk. Azt gondolom, hogy ez az irodalom célja, hogy kiforduljunk magunkból, nagyon mélyre lemenjünk, és amikor visszatérünk, más emberként érkezzünk meg. Sofőröm hallgatott, és azt válaszolta, hogy már ne is haragudjak, de ő annyi kiborult embert látott életében, hogy abban a kevés időben, amit ő olvasásra tud szánni, köszöni szépen, de nem szeretne kifordulni magából. Neki ahhoz éppen elég a valóság. Ő az irodalomban pihenést keres, és azt, hogy elfedje előle a valóság problémáit. Itt egy kicsit elgondolkodtam. Azt hiszem, hogy az elefántcsont torony mítoszával ideje leszámolnunk. Az irodalom a valóság lényegét tárja elénk. Sűrítve mutatja meg a saját korunk problémáit, és szembesít mindazokkal a dolgokkal, amelyekkel adott esetben nem szeretnénk szembesülni. Megkérdeztem a sofőrt, hogy amikor naponta odaül a net elé, nem szokta-e felhúzni magát, nem szokott-e dühöngeni, szorongani, félni, amikor a napi híreket olvasgatja. Dehogy nem felelte. És? Érez utána bármilyen megkönnyebbülést? Kérdeztem. Nem, válaszoltam. Pedig milyen sokat halljuk ezt, nem? Hogy tisztulj meg, böjtölj, engedd el, szinte már közhely, ugye? Hányszor halljuk naponta? Erre a fajta megtisztulásra viszont csak is az irodalom képes. Tehát csak az irodalom tudja nekünk azt az élményt adni, ami megtisztít. Ehhez viszont mi is szükségesek vagyunk, ezt nem lehet megúszni. A valódi irodalom nem válaszokat ad, hanem kérdéseket tesz föl. Méghozzá húsba vágó kérdéseket. Időnként kellemetlen kérdéseket.
Nem biztos, hogy jól érezzük magunkat olvasás közben. Viszont a teljes szellemi, fizikai jelenlétünkre szükség van. Ugyanakkor a manipulált álhírek, a valóságként elénk tárt, képekkel illusztrált szövegek elfedik előlünk a valóságot, és álérzelmeket ébresztenek bennünk. Ha megkérdezzük azokat az embereket, akik naponta idegesítik fel magukat a képernyő előtt egy politikus vagy egy celeb nyilatkozatain, akik adott esetben szoronganak mondjuk a migránsoktól, vagy gyűlölik mondjuk az iszlámot, ha megkérdezzük őket, hogy olvasnak-e, azt válaszolják, hogy erre sajnos nekik nincs idejük. Ugyanakkor órákat töltenek gerjesztett érzelmek átélésével, egyre távolabb és távolabb kerülve a katarzistól. Ezek a gerjesztett érzelmek valahogy úgy működnek, mint az éttermek gyors kajái. Megtöltik az agyunkat, de egyáltalán nem táplálják a lelkünket. Újabb és újabb hírekre leszünk éhesek, újabb és újabb szövegeket olvasunk, és egyre távolabb kerülünk magunktól és a katarzistól. Ráadásul azt az érzést keltik bennünk, hogy egy virtuális közösséghez tartozunk. Lám, milyen sok ember ugyanattól retteg, milyen sok ember ugyanazért haragszik. Hányan félnek ugyanattól, hányan szoronganak ugyanattól. De ez önbecsapás. Valójában ilyenkor nem tisztulunk meg. Ahhoz, hogy valódi érzelmeket éljünk át, valódi irodalmat kell olvasnunk. Ehhez viszont szükség van a mi jelenlétünkre is. Sofőröm gondolkodott, úgy láttam, hogy emészti, amit mondok. Szerintem a szabadság, folytattam, abban áll, hogy saját döntéseket hozunk. Mi magunk döntünk az érzelmeinkről. Nem azt mondom, hogy amiket a neten olvasunk és átélünk, azok nem valódi érzelmek, de azt kell mérlegre tennünk, hogy a mi saját életünkben tényleg ezek a legfontosabb problémák. Ha van köztük olyan, ami személyesen érint bennünket, tudunk-e mi valamit tenni? Ha nem, akkor arra kell törekednünk, hogy valódi érzelmeket éljünk át. Ahhoz, hogy bocsánat, szarokat olvassunk, ahhoz az élet rövid. Sofőröm ehhez nagyon könnyen tudott kapcsolódni. Ha valaki, ő aztán tudja, válaszolta, hogy az élet nagyon rövid. Közeledtünk Budapest felé, feltűntek a város fényei. Most, hogy én is lassan közeledem mondandóm végéhez, annyit szeretnék önöktől kérni, hogy ne engedjék ki a kezükből az irányítást. Ne hagyják magukat manipulálni. Olvassanak szép irodalmat. Azt szeretném kérni, hogy legyünk mindnyájan Tónió Krögerek. Álmodozzunk. Időnként ne csináljunk semmi hasznosat. Vagy legyünk Antigonék. Antigonék, aki képes föllázadni a zsarnok ellen. Ha nincs idejük, ha csak napi 2 percük van, akkor gondoljanak Orwell 1984 című regényére. A napi 2 perc gyűlölet helyett olvassanak napi 2 perc verset. Higgyék el, hogy a katarzis nem marad el, mert a valódi megszabaduláshoz csak az irodalom vezet el. Köszönöm.